Tehát akkor a papucsállatka látható ezen a metszeti képen. A papucsállatka kétféle magúak törzsébe tartozik. Ez a megfogalmazás azt jelenti, hogy rendelkezik a sejt egy nagyméretű maggal, ami az önfenntartó működéseket irányítja, ezt vegetatív magnak nevezzük, és kisebb magvakkal. Ezek a mikronukleuszok, ezek viszont a reprodukciót irányítják, tehát ezért tekintjük ezeket reproduktív magoknak. A papucsállatkának a homorúbb oldalánál látható egy szájmező, csillókkal körülvéve. Itt kezdődik a sejtszáj, ami folytatódik egy sejtgaratban, emésztőröcskében. Az emésztőröcskében lúgos pH-n bomlanak le a felvett tápanyagok, mint itt az ábrán is látható, baktériumokkal, amelyek vékony, apró kis vonalakként láthatóak, és moszatokkal táplálkozik. Az emésztőröcske leválik, és a plazmában koncentráció különbség révén, ha a vezikulumban nagyobb lesz a tápanyag koncentrációja, mint a plazmában, akkor a plazmába ezt leadja. A hasznosíthatatlan tápanyagok pedig úgynevezett sejtalrésen keresztül hagyják el a papucsállatkának a testét. Megtalálhatók a papucsállatkák édesvízben és tengervízben egyaránt. Az édesvíziek rendelkeznek lüktetőröcskével, ennek másik neve ozmoregulátor. Ez azt jelenti, hogy megpróbálja fenntartani a plazmának a koncentrációját. A tengervízi papucsállatkák nem rendelkeznek ezzel a sejtszervel, mivel a sejthártyán keresztül ilyenkor diffúz módon történik a felesleges anyagoknak a leadása. Mozgásukra jellemző, hogy a csillóknak a csapkodása révén egy jobbra irányuló spirális mozgást végeznek. Tehát akkor látható a képen a papucsállat. Éppen táplálkozás közben láthatjuk, hogyha megfigyeljük itt a csillóknak az áramló csapkodó mozgását, amely hullámszerűen fut végig az állat testén. Ez a régió a sejtszájnak a régiója, és itt a plazmán belül pedig vezikulumok vannak, amelyekben a tápanyagnak az emésztése és szállítása történik. Itt a kürtállat látható, ez itt pedig a szájmező, amelyet csillók vesznek körül, és a csillók a csapkodásokkal irányítják a vizet, a vízzel együtt a szerves apró törmelékeket az emésztőröcske felé.